Babits Mihály, Jónás könyve. Mondta az Úr Jónásnak, kelj fel és menj Ninivébe, kiálts a város ellen, nagy ott a baj, megáradt a gonoszság, szennyes habjai szent lábamat mossák. Szólt, s fölkele Jónás, hogy szaladna, de nem hová a mennybeli akarta, mivel rühellé a prófétaságot, félt a várostól, sivatagba vágyott, ahol magány és békesség övezze, sem hogy a feddett népség megkövezze. Kerülvén ezért Jáfa kikötőbe hajóra szállott, mely elvinné őt a Tarszisz felé, és megadta a hajóbért, futván az urat, mint tolvaj a hóért. Az Úr azonban szerzett nagy szelet, és elbocsátá a tenger felett. S kelt a tengernek sok nagy tornya akkor, ingó és hulló kék hullámfalakból, mintha egy új Ninive kelne, hullna, kelne, s percenként összedőlne újra. Forgott a hajó, ketté tört az árboc, deszkaszál nem maradt hű deszkaszálhoz. A görcshajósok eszüket veszítve minden terhet bedobtak már a vízbe, s míg arcukba csapott a szörnyű sóslé, kiki a maga istenét üvölté. Jónás mindent kiadva, elcsigázva betámolygott a fedélközi házba, le a lépcsőkön, a hajófenékre, s ott zuhant bódult félálomba végre, gurítván őt az ázott rengő padlat. S így lőn, hogy a kormányos belebotlott, a deszkákat vizsgálva, s rája szólt. Mi dolog ez, hé? Te nagy alható! Ki vagy te? Kelj fel, s kiálts a keserves istenedhez, talán ő megkegyelmez. Vagy istened sincs? Szólj, miféle nemzet szült? Nem te hoztad ránk a veszedelmet? Mely város van polgárának büdös? Se fene vízen át velünk, mi végre jössz? És ő mondta néki, zsidó vagyok én, s az egek istenétől futok én. Mi közöm nékem a világ bűnéhez? Az én lelkem csak nyugodalmat éhez. Az Isten mondja, és nem az enyém, senki bajáért nem felelek én. Hagyjatok itt megbújni a fenéken, ha süllyedünk, jobb itt fulladni néken. De ha kitesztek még valahol élve, tegyetek egy magányos erdőszélre, hol makkontengyek és keserű medjen, békében, s az Isten is elfeledjen. De a kormányos dühhel csapta vissza. Mit fecsegsz itt erdőről össze-vissza? Hol itt az erdő? És hová tegyünk ki? Innen csak a tengerbe tehetünk ki. Ki is teszünk, mert nem tűröm hajóban az ilyet, akit mit tudom, mi bűnjön. Már biztos, hogy te hoztál bajba minket. Magad mondod, hogy Isten átka kerget. Ha Isten üldöz, az ördög se véd meg. Hé, emberek! Fogjátok és vigyétek ezt a zsidót! És már 8 marok ragadta, nehogy hajójuk süllyedjen miatta, mert nehéz a kő, és nehéz az ólom, de nehezebb ki titkos súlyú bűnjön. Jónás azonban jajgatott, snyögött, és meglóbálták a tenger fölött. Vigyázz, hó, rúg, pusztuljon, aki nem kell! És nagyot locsant, és megcsöndesült a tenger, mint egy hasas szörny, mely megkapta étkét. S már a hajósok térden csúszva, kétrét görbedve sírtak és hálákat adtak, könnyelmű áldozatokat fogadtak, s a messzeségben föltűnt a szivárvány. A víz simán gyűrűzött, mint a márvány. Az Úr pedig lent készíte vala Jónásnak egy hatalmas cethalat, s elküldte, tátott szájjal, hogy benyelné, halacs vizet vederszám nyelve mellé, minek hosszán fejjel előre hosszant, Jónás simán s egészben úgy lecsusszant gyomrába, hogy fején egy árvahaj nem görbült, s ájultából csak hamar fél évre pislogott, ocsúdva, kába szemmel a lágy, vizes, halszagú éjszakába. És így jutott a szörnylét belsejébe, vakringások eleven bölcsejébe, s lakozék 3 nap, 3 éjjel a cethasában, hol éjfél a déllel egyforma volt, s csupán a gondolatnak égbe kigyózó lámjai gyulladtak, mint fulladt mélyből pincetűz, ha támad.
és könyörge Jónás az ő urának a halból, mondván: kiáltok te hozzád, hallj meg, Isten! Mélységből a magasság felé kiáltok, káromlok, könyörgök, a koporsónak torkából üvöltök, mert dobtál vala engem a sötétbe, és tengered örvényébe vettették be, és körülvett a vízek veszedelme, és fűtekeredett az én fejemre, bőhullámaid átnyargaltak rajtam, és egyetemet fenekébe hultam, a világ alsó részeibe szállván, ki fencsücsültem vala koronáján. Én, aki Jónás voltam, ki vagyok már? Ki titkaidat tudtam, mit tudok már? Kényedre hány vet, hány kódó vized, s nyálkás húsz záraiba zárt a cet. S lélegzze Jónás, mielőtt kifulladt, sűrűn szíván koportyúját a halnak, mely csupa verdesés és lüktetés volt, s a vízből szűrt lélegzet mind kevés volt, a roppant haltest liegve, dobogva, szokatlan terhét ide-oda dobta kinnyában, míg Jónás émelyves étlen tovább üvöltött a bűzös sötétben, s vonítva, mint a farkas a veremben nyögött. Bezároltattál, Uram, engem, sarak aljába, sötétségbe tettél, ragyogó szemed elől elvetettél. Mindazonáltal szemeim vakodva nem szűnik nézni te szent templomodra. Sóvár tekintetem nyilát kilőttem, és a feketeség meghasadt előttem. Éber figyelmem erős lett a hitben, akárhogy elrejtőzöl, látlak, Isten! Rejteztem én is előled, hiába, utánam jöttél tengerviharába, engedetlen szolgádat meggyötörted, magányos gőgöm szarvait letörted, de mennél csúfabb mélybe hull le szolgád, annál világosabb előtte orcád. Most már tudom, hogy nincs mód futni tőled, és ki nem akar szenvedni, kétszer szenved. De te se futhatsz, Isten, én előlem, habár halban sós hús lett belőlem. Ekkor nagyot ficánkodott a cethal, Jónás meg visszarugott dupla talppal, s új fájdalom vett mindkettőn hatalmat. A hal Jónásnak fájt, Jónás a halnak. S mondta Jónás, ki táncoltat engem? Ki az, ki nem hagy pusztulni csendben? Besóztál görgő tengered savával, és csapkodsz, mintha játszanál csigával, mert megfogyatkozott bennem a lélek. De az én Uram akará, hogy éljek. Ebének kíván engemet a pásztor, s megszabadított a rothadástól. Jössz már, Uram, jössz, záraim kizárod, és csahosszókkal futok zargatni nyájad, mert imádságom elhatott-e hozzád, és végigjárta a magasság hosszát. Csapkodj hát, csapkodj, ostorozva, bölcsen, hogy amit megfogadtam, ne felejtsem, mert aki éltét hazugságba veszti, a boldogságtól magát elrekeszti. Így szólott Jónás, és eljött a negyednap, és akkor az Úr parancsolt a halnak, ki Jónást a szárazra kivetette, vért, zsírt, ebét okádva körülötte. És mondta az Úr Jónásnak másod ízben: kelj fel és menj, mert én vagyok az Isten. Menj, a nagy Ninivéig meg se állj, és miként elébb beírtam, prédikálj. És fölkele Jónás menvén Ninivébe, melynek három nap volt járó vidéke. Három nap taposhatta azt akárki, s kanyargós utcáiból nem talált ki. Menvén hát Jónás első nap kiére egy sátrakkal telt csillagforma térre, s az árusok közt, akik vad szakálát és lonykos, rongyos, ragadós ruháját, ahol helyett vőn kórusban nevették, kiáltott, mint az Úr meghagyta. Ekként: halld az egek urának, Istenének kemény szózatját, nagy Ninive, térj meg, vagy kék kövekkel ég föl ez a város, s föld alá süllyed 40 napra mához. Így szólott Jónás, s szeme vérbe forgott, kimarult arcán verítéket csorgott, de az árusok csak tovább nevettek, alkuttak, csaltak,
pöröltek, vagy ettek, és Jónás elszelelt, búsan és riadtan az áporodott olajs dinnye szagban. Másod estére másik térre ére, a színészek és mímesek terére, kik a homokon illegve kígyóztak, s szemérem nélkül a nép előtt csókolóztak. Ott Jónás a magas üléssorok csúcsára hágván olyan bődült bozontos szája, hogy azt hitték, a színre bika lép. Mohon hökkenve némult el a nép, míg Jónásból az úr imígyen dörgött. Retteg, Ninive, starcs bűnbánva böjtöt, 39-szer megy le még a nap, s Ninive napja lángba vérbe kap. És az asszonyok körébe gyűltek akkor, s kísérték Jónást bolondos csapattal. Hozzá simultak, hal bűzét szagolták, és mond lelkét merengve szimatolták. Így ért az asszonyoktól közrevéve harmadnap a királyi ház elébe. Ott már tudták és várták, és bevitték egy nagy terembe, hol aranyteríték mellett hevertek a hatalmasok, nyüzsgvén köröttük szép rabszolgasok, és mesztelen táncoltak ott a szolgák, vagy karddal egymást ölték, kaszabolták játékul, Jónást meg egy cifra oszlop tetejébe tették, hogy szónokoljon, s jövendője végét a világnak. És Jónás akkor egy iszonyú átkot kiáltva a királyra, s udvarára, s az asszonyokra és a palotára, s a színészekre és a mímesekre, s az árusokra és a mívesekre, s az egész Ninivére mindenestül leugrott, és az őrökön keresztül kitört, s a termen át, s a szoboderdőn, csarnokon, folyosókon és a kerten, tavat megúszva, rácsokon lekúszva, és a vízvezeték csatornán lecsúszva, utcán és bástyán, fal mentén szaladva rohant ki Ninivéből a szabadba, egyetlen látomással dúlt szívében, hogy kőkövön nem marad Ninivében. És mélyne a pusztába, ahol a sáskák a gyérfű szomjazöldét mind levásták, hol aki a forró homokra lépett, jósarú nélkül a talpa megégett, ott megfogadta, 38 napig böjtölve s imádkozva ott lakik, s nem mozdul, míg nem messze kénköves lángoktól lenne az ég veres, s hallanék, hogy a föld egyszerre szörnyet dördül, s a nagyvár tornyai ledőlnek, és úgy elpusztul minden Ninivei, maga és apja, s anyja, fiai s lányai, huga, öccse, nénye, bátyja, mint hajdan a Jeroboám családja. És azon túl 38-ból visszamenve a napokat számlálja vala rendre, kiáltozván az úrhoz. Halt hatalmas, híres bosszú álló, szavamra hallgass! Elküldtél engem férgekhez a férget, kik ellenedre s fricskád nélkül éltek. Én inkább ültem volna itt a pusztán, sorvadva, mint ma, gyökéren és sáskán, de böjt s jámborság néked, mint a pélva, mert vétkesek közt cinkos, aki néma. Atya fiáért számot ad a testvér, nincs mód nem menni, ahova te küldtél, csak hogy a gonosz fittyet hányalóra, lám megcsúfoltak egek alkotója, szolgádat pellengérre állították, mert gyönge fegyver szózat és igazság. Nincs is itt haszna szép szónak s imának, csak harcnak és a hatalom nyilának. Én, Jónás, ki csak a békét szerettem, harc és pusztulás profétája lettem. Harcolj velük hát, uram, sújtsd le őket, írtsd ki a korcsfajt gonosz nemzedéket, mert nem lesz addig igazság, se béke, míg gőgös Ninive lángja nem csap az égre. És elmúlt egy hét, és kettő, három, négy, öt, és már a 38. nap eljött, jött a reggel és a dél és az este, Jónás egész nap az ég alját leste. És már a láthatár elmerült az égben, és egy árvaház sem égett Ninivében.
Mert látta az úr, hogy ott egyik-másik szívben még Jónászról a kicsirázik. Mint a jómaga termőföldre hullott, s pislog, mint a tűz, mely titkon kigyulladt, s gondolta. Van időm. Én várhatok. Előttem szolgáim, a századok. Fújják szikrámat, míg láng lesz belőle. Bár Jónás ezt már nem látja, a dőre. Jónás majd elmegy, de helyette jő más. Így gondolá az úr, csak ezt nem tudta Jónás. S azért felette megharagúvék, és mondta, mikor ide kijövék. S azóta napról napra, s egyre többen jöttek a városból kérdezni tőlem, kicsit gúnyolva, kicsit félve bánva, hány nap van hátra még, s én számról számra közlém pontosan, s most szégyenben hagytál. Hazudtam én, és hazudott a naptár, s hazudott az Isten. Ezt akartad, bűnbánók jó szándékát megzavartad. Hiszen tudhattam, kellett volna tudni, azért vágytam hajón Tarsziszba futni. Mert te vagy, aki fordít rosszat jóra, minden gonosznak elváltoztatója. De már az én lelkem vedd vissza tőlem, mert jobb nekem meghalnom, hogy sem élnem. Tudnivaló pedig itt, hogy kimenve a városból Jónás, ül vala szembe a város ellenébe, napkeletnek, árnyékban, mert egy nagy levelű töknek indái ott fölfutva egy kiszáradt, hőségtől sújtott fára, olyan árnyat tartottak ernyőt eltikkadt fejére, hogy az alól leshetett Ninivére, fátlában a nagy fények font a ködnek. S örül-e Jónás mód felett a töknek. És aztán egy reggel, hajnaltájra, szerzett a nagy úristen egy kicsinke férget, mely a töknek tövét megrágta volna, s tette, hogy indája lekonyulna, levele megpörögve kunkorodna, s az egész tök elaszva szomorodna. Oly vékony nyáfonnyat, ami nagyra felnőtt. Nem tartott többet, sem árnyat, sem ernyőt. És akkor az Isten szerze meleget, s napkeleti szárasztó szeleket, s lőn, hogy a naphévsége megsütötte Jónás fejét, és megcsapván felette bágyattá szényítette, úgyhogy immár úgy érzi, minden körülötte himbál, mintha megint a hajón volna, gyomra kavargott és gyötrön égette szomja, s ezt nyögte csak. Már az én lelkem vedd vissza, kérlek, mert jobb már, hogy meghalljak, sem hogy éljek. És mondta akkor az Isten, lásd, valóban méltán busulsz, s vádolsz-e haragodban a széles lombú kövértök miatt, hogy hűsárnya fejedről elapadt. S felelt, kitörvém a Jónásból a méreg, méltán haragszom azért, míg csak élek. És mondta akkor az Isten, te szánod a tököt, amely egy éjszaka támadt, és egy másik éjszaka elhervadott, amelyet kezed nem munkálkodott, amelyet nem ápoltál, nem neveltél, lombja alatt csak lustán elhevertél. És én ne szánjam Ninivének ormát, mely lépcsőt emel a jövőnek, a várost, mely mint fákja éget nagy korszakokon át, és nemzedékek éltek fényénél, s nem bírt meg vele a sivatagnak annyi vad szele, melyben lakott sok százszor ezer ember, s raktafészként munkálva türelemmel. Ő se tudta, és kiválasztja széllyel, mit rakott jobb, s mit rakott bal kezével. Bízd azt rám, majd szét választom én. A szó tiéd, a fegyver az enyém. Te csak prédikálj, Jónás. Én cselekszem. Ninive nem él örökké. A tök sem, Jónás sem. Eljön az ideje még. Születni fognak újabb Ninivék, s jönnek új Jónások, mint a töknek magvaiból új indák cseperednek, s 40 nap, 40 év, vagy 1000 annyi, az én szájomban ugyanazt jelenti. Így szólt az Úr, és Jónás hallgatott. A nap az égen lassan ballogott. Messze lépcsős tornyai Ninivének
a hőtől ringatva emelkedének. A szörnyű város, mint zihálva roppant eleven állat, nyúlt el a homokban.